Minden... sziasztok! Ez ProCrafton a Tánc Event nevű event. Ennek az a lényege ennek az eventnek, hogy aki akkor táncol, mikor nem megy a zene, az kiesik. Nagyjából ez a lényege az eventnek. Panza kiesett, és Heroes is kiesett. Jó van. Heres. Menjetek a kilátóra, ha kérhetem. De menjetek ma a kilátóra. Dehogy nem. Na, kezdődik ismét rajta. Levi, kiestél, bocs. Nem, ő nézi. Ja. Akkor senki se esett ki most. De Farki nem táncol. Nem igaz, senki se akar kiesni. Farki kiesett. Akkor már csak Kenti és Azan Fatik. Honnan jössz ki? Honnan jössz ki? Szia, Tata. De nem most beszélgessé már Tatáddal, videózzunk! Meg jó sok fölhúzást. Semmi. De most ki van még benne? Nem betegeskedek. Bazd meg. Szia, Tata. Szia. Megkapja a izéket. Itt vagyok. Csinálunk még egyet? Na, ennyi volt nagyjából ez a táncevent. Hát nézzétek meg, gyertek fel a ProCraft-tal, keressétek ki Google-ön az IP-t. Itt, Wolfhorn. Egy percet kérek. Jó, adjál egy IP-t. Lehet, hogy lesz a leírásban is. Az IP-t. Jó, írok ki nektek. Kenti kiírta az IP-t, itt van az IP. Na sziasztok. Kenti egy. Kenti egy. Na sziasztok.